Haza akarok menni. Anyuka, itt laksz, otthon vagy. Nem vagyok otthon, ez nem az én házam, haza akarok menni, vigyél haza. Anyuka, most mondom ötödször, hogy itthon vagy, itt laksz, ide költöztetek az apuval, miután összeházasodtatok 50 éve. Hát hova akarsz hazamenni? Nem, ez nem az én házam, én nem itt lakom, vigyél haza. És ez így megy egészen a tébolyig. Egészen addig, amíg a családtag mondjuk feladja, és azt mondja, hogy na, én ezt nem bírom tovább. Hát hova vigyem még ennél hazább, amikor itthon van. Hát ez egy nagyon-nagyon tipikus középsúlyos demencia párbeszéd. Annyira tipikus, hogy amikor Angliában dolgoztam gondozóként, akkor arra gondoltam minden egyes ilyen mondatnál, hogy most már tényleg nyitok egy dobozt, és minden egyes alkalommal, amikor ezt hallom, hogy haza akarok menni, akkor beledobok 1 fontot, és gazdag ember leszek nagyon hamar. Sajnos a dobozt nem nyitottam meg, de azt nagyon megtanultam, hogy ennél tipikusabb mondat, egy középsúlyos, különösen Alzheimer korban egyébként, talán nem is létezik. Úgyhogy értsük ma meg, hogy mi is történik, mert egyébként itt egy picit viccelődöm, de inkább csak ironizálok rajta, de a helyzet az az, hogy ez egy nagyon-nagyon megterhelő szituáció, amivel a gondozó egyszerűen nem tudja, hogy mit tegyen, mert tényleg, hát mit lehet mondani egy embernek, aki haza akar menni, noha otthon van. No, hát a különös jelenség megértéséhez itt 3 dologra van szükség, amit meg kell értened. Az első az az, hogy az emberi agy úgy működik, hogy mindig biztonságra törekszik. Az emberi agynak az alapműködése, tehát az alap feladata az az, hogy téged életben tartson, tehát a használójának a túlélését biztosítsa, és ennek természetesen az az alapja, hogy mindig biztonságban legyél. Na most ez a biztonság igény, biztonságkeresés, ez már elkezd kialakulni az anyamékben egyébként, az idegrendszer húzalozása, és aztán folytatódik gyerekkorban, felnőtt korban, és a gyereknek elsősorban még az anyukája, tehát a család, a környezet adja a biztonságot, aztán amikor felnőttek leszünk, akkor már meg tudjuk teremteni a saját biztonságunkat, de ez egész életünk végéig elkísér. Ez olyan mélyen van behúzalozva az agyunkba, az idegrendszerünkbe, hogy ezt a biztonságra való törekvést, a túlélésre való igényt, azt nem veszítjük el soha. Azt a demencia sem tudja legyalulni, ez egy nagyon-nagyon érdekes dolog, tehát ezt annyira védi az agy, hogy a demenciával szemben is védve van. Szóval ez az első, amit meg kell érteni, tehát mindig biztonságot keresünk, öntudatlanul is egyébként, néha tudjuk, máskor nem, de ez az alapműködésünk. Na most a biztonsághoz hozzátartozik egy másik fogalom. Ez a másik fogalom pedig az ismerősség fogalma. Az ismerősség az ugye olyan összefüggésben van a biztonságkereséssel, hogy abban érzem magam biztonságban, amit ismerek. Na most ez mindenhol megjelenik. Szintén teljesen öntudatlanul nem is vesszük észre, de hogyha például van egy hely, mondjuk egy munkahely, akkor azt veheted észre, hogy mindig ugyanoda ülsz. Tegyük fel a munkahelyi ebédlőben, mindig ugyanoda ülsz, ha van hely. Ha tehetnéd, mindig ugyanoda parkolnál, és hogyha éppen elfoglalták azt a parkolót, ami szerinted a tiéd, persze nem, de mondjuk elfoglalták, akkor az ember itt bosszankodik, hogy elfoglalták a helyemet, és nem tudok biztonságosan oda parkolni, ahova szoktam. Aztán egy nagyobb biztonságkeresési dolog, ami ugyan nem demencia, de szerintem egy nagyon-nagyon érdekes dolog, hogy hogyan keres biztonságot az agy, hogyan keres ismerősséget az agy, az a párválasztás. A párválasztásban nem véletlenül mondjuk azt, hogy hozzámegyünk a saját apánkhoz, meg elveszük feleségül, ugye fiúk elveszik feleségül a saját anyjukat. Ez azért van, mert amit gyerekkorban megtapasztaltunk, az lesz az ismerős, egyenlő biztonságos, és utána egész életünkben öntudatlanul azt keressük, azt a hangulatot keressük, azt a környezetet, pszichés környezetet leginkább, amiben otthon érezzük magunkat. Most nagyon fontos, hogy ez nem mindig az, ami jó.
Tehát ami ismerős, az egyáltalán nem biztos, hogy nekünk jó. Például, hogyha olyan volt a családi környezet, hogy mondjuk az alkohol benne volt, mert apa nem vetette meg az italt, akkor utána pszichológusok, terapeuták bizony hosszan tudnának mesélni arról, hogy mennyien választanak saját férjnek alkoholista vagy más módon függő párt. Aztán attól elválnak, és a következő is nagyon hasonló lesz. Aztán meg a következő is, tehát mindig ismétlődnek ezek a körök, és azért van ez, mert az idegrendszeri alapja ennek a jelenségnek az, hogy amit behúzaloz az agy olyan jó mélyre az idegrendszerben, utána öntudatlanul egész életünkben azt keressük. És a párválasztásnál például ez úgy nyilvánul meg, hogy ahhoz vonzódunk, nem tudatosan, mert ezek a preverbális, tehát a beszéd előtti korszakban, meg a tudatosság előtti korszakban alakulnak ki, szóval azokhoz vonzódunk, azt találjuk például szexuálisan nagyon vonzónak, akiről érezzük, hogy ismerős helyzetet tudunk vele kialakítani. Nem jót, mert nem jó nekünk alkoholistával élni, de ismerőset. Mert az agy, még egyszer mondom, mindig a biztonságra törekszik, mindig az ismerősre törekszik, és ezt a kettőt sem a demencia, sem semmilyen más mentális betegség nem tudja kiirtani, ez halálunkig velünk marad, és ha mindig olyat keresünk, ami nekünk nem jó, az csak pszichoterápiával lehet onnan eltüntetni, nem, de átkeretezni. Szóval ismerősség, biztonságkeresés. És akkor jöjjön ide egy harmadik fogalom, az pedig az idő. Ugye azt észrevetted középsúlyos demenseden, hogy az idő fogalom az már úgy kezd töredezni nála, tehát a tegnap, meg a holnap, meg a 2 nap múlva az már úgy nem annyira van meg az sem mindig, hogy ő hány éves, meg úgy az egész idő dolog összecsúszott, megjelenhet ez egyébként úgy is, hogy a napszakok összekeverednek, és akkor nappal alszik, éjjel nem. Szóval az időfogalom. Az idő nagyon érdekes dolog, hiszen ez egy olyan érzékelés, amihez nincsen érzékszervünk. Van érzékszervünk az ízekhez, van érzékszervünk ugye a hallott dolgokhoz, ott a fülünk, a szagokhoz az orrunk, és így tovább, de az időhöz nincsen külön érzékszervünk. Mégis érzékeljük az időt, és el tudjuk magunkat helyezni a napban, az éven belül, a saját életünkön belül. Na most demenciában eltérően a biztonságkeresés és az ismerősség fogalmától, ami nem kezd ki a demencia, az időben való eltájékozódást bizony alaposan kikezdi. Ezt észrevetted te is. És akkor az történik, hogy ez a kapaszkodó, az idő, hogy hol járunk az időben, a napban, az évben, az életünkben, ez elveszik. És akkor azt kezdi el érzékelni, hogy itt ez nem biztonságos, ez nekem nem jó. És akkor ezt a demencia, ami után szétzúzta, de megmaradt a biztonságkeresés és az ismerősség keresése, ez a dolog jelenik meg abban, hogy haza akarok menni. Ami tulajdonképpen nem azt jelenti, hogy én a gyerekkori házamba akarok menni, hanem azt, hogy a biztonságos és ismerős helyre akarok menni. Tehát ez a mondat, ez nem fizikai helyet jelöl. Nagyon jól meg kell ezt jegyezni. És ezt onnan lehet tudni, hogy ha elviszed egy fizikai helyre haza, nem fogod vele megoldani a problémát. Ugyanígy azt fogja hajtogatni, hogy haza akarok menni. Tudniillik, ez a haza, ez egy érzés, igazából ő benne belül. A haza fogalma számára azt jelenti, hogy ahol még nekem jó volt, ahol kiismertem magamat, ahol el tudtam tájékozódni, mert ez, ami most itt van körülöttem, ez nekem fura. Nem vagyok otthon, nem tudom, hogy mi hol van. Mert ez a behúzalozás a hazának, az ismerősnek, az otthonnak a fogalma, ez jóval a demencia előtt kezdődött. Tehát ez nagyon-nagyon mélyre le van nyomva, és ami ilyen felnőtt korában volt, az már nincs annyira behúzalozva, mint a gyerekkori élmények, érzések, ilyen ízvilág, meg az anyuka, meg a kiskutya, meg a tesó, meg a hangulat, meg ezek. Hát így áll össze, haza akarok menni. Tehát most már azt tudod, hogy biztonságot keres, ismerősséget keres, egy otthon érzésre vágyik, ahol még eltájékozódott abban a világban. És hát most van egy ilyen érzelem, hogy egy ilyen hiányállapot, egy ilyen
honvágynak nevezzük mondjuk ezt az érzelmet, és ezt próbálja meg a maga demens módján kifejezni. Mert hogy az ehhez tartozó tudatosság nincs meg, tehát azt már nem tudja, hogy hol van az a ház, meg hogy kell oda menni, meg mondjuk már nincs is meg az egész hazamenés kivitelezhetetlen, hanem megindul az ajtó felé, és akkor megy. Na most, haza akarok menni egyébként más szavakkal is megnyilvánulhat. Megnyilvánulhat úgy, hogy a szüleihez akar menni, akik egyébként 43 éve meghaltak, mert az időben való elveszés miatt ez valahogy számára kivitelezhetőnek tűnik, tehát nincs meg, hogy meghaltak már, és akkor ehhez jön még ugye az ő memóriaromlása, hogy már arra sem emlékszik, hogy a szüleim hol vannak, meg meghaltak, meg nincs meg ez az időben való strukturáltság, és akkor menni kell a halott szülőkhöz. Ilyenkor egyébként nem szabad neki megmondani azt, hogy meghaltak, mert valószínűleg ezt meg fogja érteni, és egy nagyon nagy gyászt fog átélni. Tehát sokkal jobb ilyenkor egy kicsit terápiásan füllenteni, és azt mondani, hogy nem sokára megyünk hozzájuk, vagy amennyi még úgy neked belefér a hazugságfogalomba, de azt nem szabad neki megmondani, hogy meghaltak. Mert az érzelem, az ehhez tartozó érzelem, a szomorúság, a sok, az viszont meg lesz. Az én nagymamám, akiről most már tudom, hogy demens volt, mindig a Gerihő akart menni. A Geri az Iker testvére volt, aki kb. 20 éve halott volt akkor, és a nagymama ment a Gerihő. És akkor apám mondta neki, hogy hova megy mama? Megyek fiam a Gerihő. Ugyan beszél bolondokat, mama, hát a Geri már meghalt. Jaj, és szegény nagymama sírt. Akkor jött anyám, beszállt a beszélgetésbe, és azt mondta, hogy mamika, hát a Geri bácsi már régen meghalt, tudja meg a Franciska néni és a felesége, hát már oda nem tudunk menni, mama. És akkor anyu megpróbálta ugye az anyósát megvigasztalni, de hát ő vigasztalhatatlan volt, hát meghalt a Geri. Hát akkor hogy van ez? Nem kellett volna megmondani, nyilván a szüleimnek halvány fogalmuk se volt arról, hogy a nagymamának demenciája van, mert akkoriban erről még szó se volt, meg talán a szót se ismertük, hanem azt mondták, hogy hát a mama már egy kicsit habókos, aztán amikor már habókosnál is habókosabb volt, akkor azt mondták, hogy hát a mama szenilis. Akkor még nem volt ez így benne a köztudatban, hogy a demencia az egy betegség. Én meg gyerek voltam, és emlékszem ezekre a jelenetekre. Na de felmerül a kérdés, hogy és akkor most mit csináljunk tényleg? Jó van, most már értjük, hogy biztonságot keres, de mit csináljunk ezzel a dologgal? Hogyha érted azt, hogy biztonságot és ismerős dolgot keres, akkor egy kicsit másképpen fogod megközelíteni, hiszen innentől kezdve neked nem az a feladatod, hogy elszállítsd a gyerekkori házába, nyilván kivitelezhetetlen is, hanem az a dolgod, akkor fogod a legrövidebbre ezt az egyébként nagyon megterhelő tünetet, hogyha elismered azt az érzelmet, amit ő most mutat, ami egy ilyen hiányállapot, egy honvágy, egy rossz érzés, egy ilyen elveszettségérzés, ezt elismered, és azt mondod neki ingerültség helyett, hogy anyuka már hányszor mondta, ehelyett azt mondod, hogy értem én, anyukám, hogy hiányzik neked ez a régi ház. És már ezzel a megértéssel is egy kicsit közelebb jutsz a végcélhoz, hogy nyugtasd meg. Tehát szedd ki ebből az irritált, fixált, honvágyas hiányállapotból, mert akkor ő is megnyugszik, meg neked se kell tovább hallgatni, ami ugyanolyan fontos része ennek a dolognak. Nem kell tovább hallgatnod ezt a bizarr problémát. Ugye, ez egy igen, bosszantó és idegesítő, lássuk be a környezet számára. Meg hát ugye tehetetlenek vagyunk, hát most mit csináljunk ezzel? Tehát nyugtasd meg! Na most ahhoz, hogy értsd, hogy hogyan kell, vagy tudd, hogy hogyan kell megnyugtatni, ahhoz nagyon fontos az, hogy ismerd azt az embert, és akkor az ő számára alkalmas megnyugtatási irányba menjél el. Ez a megnyugtatás, ez lehet az, hogy odaülsz mellé, és egy kicsit figyelsz rá, hogy megfogod a kezét. Az is lehet, hogy hazamentek, ami azt jelenti, hogy gyere mama, menjünk haza, öltözzünk fel, tegyünk egy kört a kertben, hogyha még a mozgása olyan, vagy menjünk el az utca végéig, és bízzál abban, hogy elfelejti, mert hogy a memória romlása miatt valószínűleg el fogja felejteni ugye ennek a cselekvéssornak már a közepére, hogy megyünk haza. Tehát nagyon-nagyon fontos tudni, hogy a megnyugtatásra vágyik. És ez a megnyugtatásra való igény, ez a szorongás, ami benne van azzal kapcsolatban, hogy mi ez itt körülöttem, ez az, ami a
a te feladatod. Tehát még egyszer foglaljuk össze, hogy mit kell csinálnod. Először is számíts erre a tünetre, mert tényleg nagyon tipikus, különösen Alzheimer-kornak a középstádiumában, de egyébként bármelyik demenciában megjelenhet. Mert ez az elveszettségérzés, ez minden demenciára jellemző. A kapaszkodóknak az elvesztése. Tehát ismerd el azt, hogy ez neki rossz. Tehát felkészültél a tünetre, amikor jön, akkor elismered, hogy ez neki rossz, tehát az érzelmet elismered, nem kezded el neki ingerülten mondani, hogy jaj, mama, már megint miket beszélsz, mert az ingerültségedet érti, hanem megpróbálod ezt a dolgot ilyen nyugodtan kezelni. Ez azért fontos egyébként, mert hogyha nyugodtan kezeled, akkor hamarabb vége lesz, tehát neked is jó. És akkor a harmadik dolog az az, hogy valamilyen módon megnyugtatod. Lehet, hogy úgy nyugszik meg, hogy tesztek egy rövid sétát, lehet, hogy úgy nyugszik meg, hogy egy picit beszélgettek, lehet, hogy úgy nyugszik meg, hogy egy kis zenét teszel fel, valami módon nyugtasd meg. És még az is nagyon jól tud működni, hogy elvonod a figyelmét. Tehát értem én, hogy hiányzik az anyukád neked. Gyere, menjünk ki a konyhába, és együnk abból a dobos tortából. Mert hogy a demencia figyelme, a demens ember figyelme, az minimális, tényleg ilyen szinte másodpercek. Viszont ez a figyelem, ez tud fixálódni, így a fejébe, így beakad, és akkor mondja, és mondja, és mondja. És ha nem talál megértésre, ha azt érzi, hogy a környezetéből ellenkezés jön, ingerültség jön, elutasítás jön, mert ezeket tökéletesen érti, ezeket az érzelmeket fogja, akkor még ingerültebb lesz. És ez a nehéz a demenciában, hogy van egy idegesítő szituáció, mondjuk ez, te attól felbosszantódsz, de neked nyugodtnak kell maradnod, mert különben, ha ez a bosszankodás és ingerültség van a levegőben, akkor csak meghosszabbítod a problémát vele. Meg csak mélyíted a problémát vele, és nem valamiféle megoldást találsz. Hát ez a hazamenési kényszernek az a megközelítése, amivel érdemes ezt a problémát kezelni, ameddig csak lehet. Mert egyébként a probléma az megfigyelésem szerint el szokott múlni. Tehát ahogy megy előre a betegség, valahogy lecseng ez a dolog, és aztán utána jönnek más problémák, de ez a hazamenési kényszer, ez el szokott múlni. Legkésőbb ugye a végstádiumban, amikor már a leépülés olyan fokú. Hát én nagyon remélem, hogy segítettem ezzel a videóval, ezen az nagyon-nagyon tipikus demencia problémán. Ne gondold, hogy egyedül vagy vele, mert gyakorlatilag ezen mindenki átmegy, aki demenssel van, vagy demenst ápol. Úgyhogy hát én legközelebb egy másik demencia problémával fogok jelentkezni, de még azt elmondom, hogy készítettem egy videót a demencia stádiumairól. Ez a címe, hogy a betegség lefolyása és a stádiumok. És ezt azért javaslom nagyon megnézésre, mert ez a probléma, amiről ma beszéltünk, ez tipikus középstádiumos probléma, de ha megnézed ezt az előző videót, akkor egy ilyen nagyobb képet kapsz a betegség lefolyásáról, és egy kicsit jobban el tudod helyezni azt, hogy hol vagytok. Úgyhogy én ezekkel a szavakkal búcsúzom mára, abban a reményben, hogy megint tudtam valami fontos dologban segíteni. Hamarosan újabb videóval jelentkezem, nem sokára itt vagyok, sziasztok!